A felnőttek tanulási szükségleteit aktuális élethelyzetük határozza meg. A magas minőségű képzési lehetőségek rezonálnak a célcsoport sajátosságaira, az egyéni szükségletekre és élethelyzetekre. A minőség egyik alappillére a szakmailag átgondolt, a célcsoport igényeit figyelembe vevő, az előzetes tudás felmérését és beszámítását is biztosító, alaposan kidolgozott képzési program vagy kurrikulum, tanterv. A tanulás célorientált tevékenység. A képzési program tanterv fejlesztése tudatos alkotó folyamat, melyben tükröződik ez a célorientált jelleg. A képzés minőségét, megvalósíthatóságát és koherenciáját alapvető szakmai logikai felépítése biztosítja. A célok, a tanulási eredmények, a tanítási folyamat jellemzői és az értékelés egymásból származtatott rendszere, kontextusa. A tananyagfejlesztés a pontosan kidolgozott képzési programon, a részletesen leírt tanulási folyamaton alapul. A tanulási eredmények, az alkalmazott módszerek és munkaformák rajzolják ki a tananyaggal szembeni elvárásokat. A tananyagfejlesztés erőforrás igényes tevékenység. A képzéstervezés korai szakaszában kell átgondolni, hogy kinek is lesz ez a feladata. Az esetek többségében az oktatók csak részben terhelhetők a tananyag előállításával. Persze érdemes feltérképezni az elérhető tartalmakat, tananyagokat is, ám mindenkor ügyelni kell a szerzői jogi szabályok betartására.